Mit csináltatta? Hát, nézegettek itt valami. Ja, Franki. Aha. Nekik ez jól úgy nem Lássuk, látszik a tette. képedben, ne akar fényképezni, hogy sztár. Mehetek oda! Mehetek oda! Te is! Menj oda! Menj oda! Elküld minket Ausztráliába. Popó, menj oda! Gyere Pupu ide. Na, Már jöntött az Edu, Téged- nem fényképezem, téged hogy hívnak? Tamás! Téged Sanyika! Kuku! Kuku! Danmokano. Hogy? Danmokano. Dan Bocano. Dan Mocano? Nem vagy te Hát Dan az román név, te nem vagy román. Hazudik volt, menjél. Dan Mocano, hallod? Na, Papu, papu. Tata, fényképezni nem. tégedet hogy hívnak? Ah, tudom. Te Dino vagy. Fényképezzek! Jó van, Az izé is. jó van. Hát még mindjárt kell menjünk, mert a városba megyünk. Már jön az Edu, ti fényképezzek! Ez meg ki? Az Edu. Adu, szevasz Adu. Jó a víz. Fürödtünk egy jót, az is. Videó, tata, videó. Ha? Videó. Ez videó, igen. Videó, le vagyunk. Videó. Elküld minket majd az Antenna egyet. Tata. Le vagytok videózva. Köszönjük szépen. De küld be az Antenna egyesre, aztán meglátjuk 2 órakor. Az egész bandát. Tényleg, tata. Igen. Nem. Ez Nem csak, vagyunk mink... ez csak nekem. Megtartsa magát. Telefon. Elküldi majd a feleségének. Tata. Tényleg, mit fogtam? Ah, Kacsát? Igen. A szájából a halott, a lábeszart kötte. Arra lesz. Ebben találtam megtaláltam, hogy ebben összehozott rá nájlon kancot. Edu, nem is szoktattam De el. valami beakadt ő, vagy valaki megpróbál. Leakadtuk a pettet, nem tudták kiúzni. Gyere, le ott nyelve Edu! horog. Szájába, Edu! kivettem. Edu! Ki a buta kacagú. Edu! Nem, nem szegény. Edu!